Várunk téged is sok szeretettel 2023. augusztus 11 és 13 között Jászberényben az 5. jubileumi Barkasz találkozóra. A Barkasz B1000 Magyar Klub vár minden régi keleti és nyugati kisteher és személyautó rajongót a jászberényi Lehel termálfürdőbe és kempingbe, ahol a 3 nap alatt egy igazi családos fesztivál hangulat fogad majd. Néhány ízelítő a programok közül: házaspárbaj, ügyességi verseny, retro ruhaverseny, éjszakai fürdőzés, retro diszkó és karaoke, tombola és sok egyéb program. Aki autóval érkezik és kempingezik, az a hátsó parkoló felől tud majd beállni a kempingbe a napi jegy megváltásával. Aki csak nézelődni szeretne, az a normál fürdőbelépő megvételével tud részt venni. A véges férőhelyek miatt a járművel érkezők számára kötelező az online előregisztráció kitöltése. A kérdőív a videó leírásában érhető el. További részletek a Barkasz Vándor találkozó Facebook csoportjában.